Jó lesz, ja, milyen megrázom, takkolós lesz. Majd kukáztam. Elmentem kódulni egyszer a templom elé. Mutatnám az attrakciót. Elmegyek a Mexikótra, és megtankolok mindent. El kéne iratkozni, bassz meg. YouTube csatornámra, bassz meg, mert én szegény emberke vagyok, bassz meg. Mi vagyok én, bitturizálsz, krupli nincsen, nincs krupli. Hát kiúrizálgatni. Tankolások következnek, úristen. Hát ezeket nem tudom megtankolni, mert sírva fakadok, teherbe esek, bassz meg. Itt a mamavárók meg az ilyenek alatt. Meg előkerül a nem létező kislányom, meg a nem létező anyja. Nem létező kérgem előkerül, bassz meg. Mutattál, úristen. Jaj, úristen, mekkora fájdalmakkal rendelkező személy, figyelj. Ja nem, ez csak egy gépjármű, azt is a gépbe, picsába. Azt a kurva, hogy szopkölkodja befele, ez is cupákóba, hát nem bír magába, geci. De számol számos kurván lenne, geci. Azt a kurva. Érted, mindjárt megtaláljuk ide. Se közös cél, se semmi, vagy úgy, mint az egyik tesómban. Legnagyobb szarba oda-vissza alapok. Nem emelem ki, de hát az így köszönjük. Mert megkérdezem róla, és akkor úgy emelnek. Kezdődik. Hopp, és rá van tolatva. Egy naptát elhasznált. Én a következő megmozdulás. Micsoda nagyon csalálkos semmit jelenleg. Tankolások következnek. Gyerünk Lamborghini! Gyerünk Lambo! Gyere te húcút górolj! Ott is van. Bám. Te leadtam. Ugye sírva fakadok. Most kukáztam, leadtam egy pár kis üzét. Szívszart, aztán egy. Hát ez van. Bizsének amúgy nem rossz. Időközönként le van adva, meg ilyenek, de hát a kis keretnek. Hát ennek majdnem a 10-szeresítek. Csak kicsivel többet, mert ha birkát adok le, meg ilyen szarokat, meg tehintejet, meg kicsit többet. 653 liter a pályán. Jó, mondjuk azt oda megyek, mert ott is van egy benyújtó, ha jól tudom, és elvileg kurva szarul tudom, szóval ott is. Megtankolni. Utána telebaszom ezt a post. Lassan úgyis lesz, mert nem azt feltöltöm, meg live-ozom. Ha nem csinálok semmit, munka, utána ez, amit hát nyilván fő cél. És akkor még utána. Ennyi, hadd szóljon. Ott is vált, úristen. A bűnözőjének volt szóval jönnek a hatósági köcsögén. Ott kezdődik, hogy a rendőrségi bíróság, ugye? Mondjuk hozom a milliárdokat. Úristen, akkor szóljon nekem az összes. De hát nem létezik milliárdos, mi van blokkolva számlámok köcsögeim, ez belemegy a videóba. Blokkárt, blokkbalasz, blokkárt, ilyen blokkak, akkor blokkolj. Milyen az a blokkolás, meg mihez van kötve, törvényhez van kötve, de ilyen faszotó geci, kártevő geci kurvámhoz, meg annak kiadott feleségemhez, mert azért majd csinálok nektek ilyen darkwedes kis sztárkodást. Meg rám kimászogatni, meg házasodni kéne, mivel parti droggal ragyom. Meg ilyen kamuprofilokkal nem kéne sztárkodni, mert nem azért az 1.20, de megmutatom, hogy kik vagytok be az országban. Arra nyom, hogy véletlenül. Nem a parlamentben vagyok, de majd megnézem a Dark Webben, milyen adományokat lehet csinálni, hogy milyen emberekkel, de milyen problémáim vannak. Plusz hát a globál cégekkel még okoskodni kell. Nem akar együttműködni szegénykel, és azért megmutatom, hogy ki a királyba, azt meg ebben a tettes geci országban. Ahol te elbasztátok, hogy gazdagnak születtem. Valahol ott elbasztátok. És megmondtam én, anyám Jani, meg az ilyen hozzám közel álló emberkéket, ha valamiben buzerálni, terrorizálni, kasztrálni, megmondtam, mit lehet veletek kezdeni, lehetőséghez mérten. És hát az kifut a világ elé. Az ki fog futni a világ elé, véletlen. Tök véletlen. Akkor lehet feszengeni. Ki senki verebeknek. Azt hitték, ők szarják a spanyol viaszt.
mutatnám az attrakciót. Már úgyis megtankultam, hogy kicsit hadd pörögjön, mert most van elég tárhelyem. Amíg engem nem tetszik, hogy buzipornót fog kapni. Nem tetszik, hogy nézek ki, ez egy patológét még mindig nem találom meg. Fú, jöttem, nem azért az 1,20 aranyom, de hány izének mondtam, hogy úgy meg azt már te leszel az asszony. Asszony lesz ő. Szerencsementesek. A szegény ilyen óvári meg ilyen majmokat meg kiküléreztetni, mert nevelő célzotta. Szóval remélem a kijelzőbe vagytok meg egy pár kis geti hírek, mert kitervelt bűnözünk, meg is szarok vagytok. Ne ellenem basz. Ne ellenem, mert szarul jártok aradon. De majd még egyszer, amíg anyámat, aki kiszűjt, aki életed az nekem, meri valaki buzerálni. Majd megnézzük hatalmi opciók után, ki hogyan fog faszolni egy kis szaros testűvel, és nem értek egy kívül, hogy több faszomnak érzi magát. Ha meg ilyen légiós vagy, vigyázzam, ne legyen gyenge ponton, mint például család, pénzügyek, egyéb célok, meg sok minden ne legyen, mert megmutatom, mi ez a tök törvényesen vendetta. Hogy én a milliárdjaimat meg majd a jóba fogok születni, meg a jót fogom élvezni, én, anyám, vagy Jani, meg egy pár ember. Hát jó, nyilván van, akinek így megígértem, hogy adok, az meg még nem mondtam neki, hogy szia, megállíthatlak egy pár millióig. Azért, mert nem felejtek alapoknak. Hát kevés az olyan ember. De majd én eldöntöm, kikkel veszem körben magam, milyen családba házasodok. Sok mindent én döntök el, mert azért volt egy kiskorú személy, hogy mindjárt ültem jövő hónap 27-én a 28-at, azt még. De azt a kurva, szóval azért, na, meg az emberi jogaim. Majd ha állatnak születtem, meg ilyen, akkor lehet hiszem. Úgyhogy mindenki más meg iratkozzon föl, mert még a nem létező kurvávat is megalázom majd az egész világ előtt. Hát ugyebár a mocskos izíjait, és hát ugyebár abból is milliárdokat fogok keresni. Köszi, eló, csá!